Bánatos szempár figyel az elhagyott állatokért Elsősáréti Regionális Állatvédő Egyesület telephelyén. A boldogság viszont pár perc múlva egy simogatás formájában érkezik, hiszen lelkes és odaadó önkéntesek gondozzák a kutyákat az új Táncsics utcai telephelyen is. Az előző telephelyet használták ugyan, de kiderült, hogy nem voltak rendezve a tulajdonviszonyok, így a menhelynek sokadik alkalommal is menni kellett. Jó Attiláné, az Egyesület elnöke azt mondja, megéri azonban a fáradozás, hiszen nagy öröm látni, hogy egy kutya családhoz és nem a sintértelepre kerül. Többfel adtunk mi már örökbe kutyát, itt egész Hajdú-Bihar megyében, meg akár a Tiszántúra, és már Németországban is került tőlünk kutya. Mi tőlünk nem, a lakhelyemtől nem is messzire szintén örökbe adtam kutyát, és egyszerűen borzasztó öröm látni, ahogy a kutya él a leendő új családjánál. Arnóth Sándor, a város polgármestere azt mondja, hogy éppen ideje volt rendezni a városban kóborló, gazda nélkül maradt kutyák helyzetét, hiszen egész 2006-ig nem született az ügyben érdemi megoldás. Tulajdonképpen ez egy régi probléma. Az első probléma az, hogy a mindenkori püspöklányi önkormányzatok azzal a folyamatos kihívással álltak szembe, hogy a lakosságot a néhány felelőtlen embernek a kutyatartási szokásai nagyon zavarják. Ilyen gócpontok alakultak ki az új telepen, vagy néhány helyen a Peti telepen, vagy esetleg a Bodóba, vagy más helyen is. És itt időről időre el kellett rendelni a mindenkori önkormányzatnak a kutyák befogását. Ez egy nagyon drága elfoglaltság, több 100 000 forintot fizettünk ki alkalmanként a kutyák befogására és további kezelésére, és ez újra és újra termelődött. 2006-ban viszont Jó Attiláné megkereste a polgármesteri hivatalt és segítséget kért a kutyák számára. Akkor megtalálták a megoldást, de 3 év távlatából az is átmenetinek bizonyult. A végleges megoldás most született meg, amikor 2009-ben a püspökladányi önkormányzat felajánlotta a tulajdonában lévő területeket. Egyszerűbbé tettük a magunk részéről a kérdésnek a megoldását. Azt mondjuk, itt van a térkép, itt vannak bejelölve az önkormányzati telkek, bökjetek rá, amelyiket megfelelően tartjátok, mi odaadjuk erre a munkára. Így is volt, kiválasztottak egy olyan telket, amit viszonylag jól meg lehet közelíteni, és azt a telket az önkormányzat átadta számukra, hogy a jó gazda gondosságával óvják és gondozzák, kerítsék körbe és alakítsák ki azokat a feltételeket, amelyek a jószágunknak emberi szemmel véve méltó körülményeket teremthet. Itt tartunk most, a napokban írtam alá ezzel kapcsolatos telekönyvi részleteket, illetve engedélyeket. Az Egyesület tehát kiválasztotta a területet, amely a Táncsics utca végén található. A költözéssel pedig nem késlekedtek, augusztus 15-én elkezdődött az állatok áttelepítése. Ezt azért találtuk a legjobb területnek, mert a lakosságtól elég messzire van, viszont Kövess út mellett van, az állomáshoz közel van, a 4-es főúthoz közel van, ha valaki örökbe akar fogadni, nagyon könnyen ide talál. Nem csak az örökbe fogadni szándékozók, hanem a költözésben segítők is hamar oda találtak a területre. Jó Attiláné azt mondja, még a fővárosból is érkeztek állatvédők, hogy segítsenek a költözésben. Igen, egy hétvégét rászánt a Karcagi Állatvédő Egyesület, a Budapesti Állatvédő Egyesület és a Debreceni Állatvédő Egyesületből jöttek nekünk segíteni, amit nagyon szépen köszönünk, mert nélkülük nem igazán tudtuk volna ezt pillanatok alatt megvalósítani. Jó Attiláné hangsúlyozta, hogy külön köszönet illeti polgármester urat, tanácsnok asszonyt és az egész önkormányzatot, hiszen terület hiány nem valósulhatott volna meg a költözés. Polgármester úr viszont azt mondja, a városvezetés nagyon szívesen ad helyet ilyen nemes kezdeményezésnek, hiszen mindannyian jószág szerető emberek, akik számára fontos, hogy a kutyák normális körülmények között éljenek. Befogadjuk a saját telkünkre ezt a tevékenységet, mert egyébként úgy is meg kell oldanunk, hiszen kötelező feladatunk a lakosság életkörülményének megfelelő biztosítása, amihez ez is hozzátartozik, hogy biztonságban érezze magát a kutyáktól az utcán, akár nappal, akár este. Hiszen nagyon sok olyan balesetről hallottunk már, amikor a csoportba verődött kutyák ugye megtámadtak járókelőket és súlyos sérüléseket okoztak, tehát ezt mi mindenképpen el akarjuk kerülni, és ez a legegyszerűbb és legkézenfekvőbb módja annak, hogy egy ilyen problémát megoldjunk, hogy támogatunk egy ilyen állatvédő menhelyet, szervezetet, ahol a kutyákat be tudják fogni, és ápolni, gondozni tudják, illetve új gazdákhoz tudják eljutatni őket.
Az Egyesület keresi is a lehetőséget, hogy minél több négylábú találjon szerető gazdára. A lehető legtöbb hirdetési felületet kihasználják, hogy bemutassák az állatokat, akik egytől egyig szeretetre méltó és hűséges barátai lennének bárkinek. A kutyáknak az örökbeadása az folyamatosan megy, hirdetjük őket a Hajdú-Bihari Naplóba, a Ladányi TV-nek a segítségét, amit nagyon szépen megköszönünk, hogy ők is támogatnak minket, a Képújságba, és akkor így azért sikerül gazdát keríteni nekik. Bár most így nyáron le van a kávé így a gazdakeresés valami oknál fogva, szerintem azért az emberek elmennek kirándulni, aztán így nincs idejük úgy kutyákkal törődni. A mostani megoldás véglegesnek látszik, hiszen az önkormányzat időkorlátot nem határozott meg a terület használatára. Csupán annyi kikötés van, hogy a kutyákat megfelelő módon gondozzák, ápolják. Abban viszont minden kétséget kizáróan nem lesz hiba. Nyilvánvalóan addig maradhatnak, amíg azoknak a feltételeknek eleget tesznek, tehát a kutyákat méltó helyen tartják, gondozzák és ápolják ezeket a jószágokat, illetve begyűjtik. És mi szeretnénk egy olyan együttműködés szerződést kötni velük, hogy akkor inkább ennek az állatvédő csoportnak fizetnénk a kutyák befogásáért, nem pedig idegen cégeknek, tehát tőlünk nincsen időkorlát, hogyha csak a állategészségügyi szervezetek vagy egyéb csoportok meg nem támadják ezt a tevékenységet, amit bízom benne, hogy nem fognak megtenni. Én úgy gondolom, hogy hosszú távú együttműködés alakulhat ki a város és az Egyesület között. Az Egyesület és annak vezetője is mindent megtesz azért, hogy a lehető legjobb körülményeket biztosítsa a kutyák számára. Folyamatosan építik, szépítik a telepet, készülnek a kenelek, valamint a kutyák számára a vízellátás. Körbe szeretnék keríteni a területet, és fásítással, árnyékolással is védeni a jobb sorsra érdemes állatokat. A keneleknek a ajzatéglázása az még híja van, a kerítést akarjuk még majd felhúzni, azt bejövő 1%-ból akarunk majd venni egy lakókonténert, meg egy lakókocsit, ugye a kutyának az élelem tárolására, meg ugye az apróbb csepő dolgokat az pályázati pénzből, mivel nyertünk 500 000 forintot a működési költségre, abból még majd pótolgatni akarjuk. Az önkormányzat a terület felajánlásával kivette a részét a kutyák sorsának jobbá tételéből. A lakosság viszont még tud segíteni, ezért kéri az Egyesület, hogy akinek lehetősége nyílik rá, felajánlással segítse a munkájukat. Nagyon nagy szükségünk lenne kutyaházakra, mert arra mindig szükség van, a kutyák hol szétszedik, aztán ugye újra meg kell szegelgetni, kutyaházra szükségünk lenne nagyon hullámpalára, vasanyagra és egyéb ilyen építőanyagokra, hogyha fel tudnának ajánlani. Az elhagyott állatokért Elsősáréti Regionális Állatvédő Egyesület pártfogásában levő kutyák már új és, ami mindennél fontosabb, biztos körülmények között várják, hogy rájuk mosolyogjon a szerencse, és ismét szerető gazdához kerüljenek. Az Egyesület tagjai is megnyugodhatnak kedvenceik sorsa miatt, hiszen, mint polgármester úr is mondta, itt addig maradhatnak, amíg csak szükség mutatkozik a telephelyre, és gondozzák az állatokat.